A korábbi polgármester Molnár Áron függetlenként induló politikus mellett még hárman mérettetik meg magukat a szeptemberi időközi választáson Algyőn. Dr. Rockó András szintén függetlenként száll versenybe. Tegnap lakossági fórum keretein belül ismertette programját a helyiekkel, amelyben fontos szerepe van az ipari parknak, melynek csupán 30%-a önkormányzati tulajdon. Programnak az első pontja fémjelzi, hogy Algyő az legyen az Algyőjeké természetesen, de az Algyői ipari park is legyen az Algyőjeké. Kérem szépen, nem mehetünk el szó nélkül amellett, a nagyon fontos vereség mellett, amit Algyő nagyközség önkormányzata szenvedett. Az algyői nép, az algyői választópolgárok, Algyőnek a pénztárcája, Algyőnek kiárulták az egyetlen ékszerét, ami jelen pillanatban a jövőnket jelentette, az ipari parkot. A jelölt mind a kisgyermekes családok, mind a nyugdíjasok támogatására is hangsúlyt fordít. Megduplázná, azaz 200 ezer forintra növelné az újszülött gyerekek támogatását. A 65 évnél idősebbeknek pedig ingyenessé tenné a szemétszállítást. Programjának másik fontos pontja a település termálvíz ellátása. Optimalizálná a meglévő kutakat, valamint sürgetné annak a kútnak a megjavítását, amelyet annak idején ugyan elkezdtek, de befejezni nem sikerült. A kút használhatatlan, a kivitelező eltűnt, jelen pillanatban két éve mind a fürdőnket, mind a sportközpontunkat, mind az iskolánkat gázzal fűtjük. Ez a tavalyi évben, 2016-os évben 27 millió forint pluszköltséget jelentett, az előzőben 26 millió forintot jelentett az adófizetők pénzéből. Ez, ha így folytatódik, akkor ez megszámolhatatlanul sok forintja lesz az adófizetőknek, az algyőieknek. A fórumon továbbá szóba került az úthálózat és a járdák felújítása, egy új játszótér építése és a meglévők korszerűsítése, valamint egy a lakosság számára megfizethető idősek otthonának kialakítása is.